Sziasztok! Ma, mint láthatjátok, hát nem is sorozatot fogunk venni, hanem egy kis tutoriál lenne a mai rész. Hát, és ma a Nodus hackkel fogunk foglalkozni, amit én úgy nagyjából nem is hacknek neveznék, inkább talán modnak esetleg, de nem tudom, ti hogy vagytok ezzel. Én ezt inkább modnak nevezném, úgyhogy hát vágjunk is bele. De régen használtam ezt. Mert mindig game módot írtam régen. És hát most is, mert a szervereken úgy szoktam meg. Na, hát akkor az első lépés az, amikor beléptetek a játékba, itt kiírja, hogy Nodus v10.1, nekem ez van meg, és akkor B Szárjava. Hát, hogy a Szárjava készítette. Igen, hát aztán a következő lépésetek az lesz, hogy elő tudjátok hozni a parancsablakokat, hogy megnyomjátok az Y-t. Itt, ha ezeket látni akarjátok, hogy itt mi a koordinátátok, meg ilyenek, akkor ezt itt így szépen benyomogatjátok. Én ezt a 3-at szoktam benyomni, aztán az skippel ki tudtok lépni. Ezt én még ide, talán ezt elhúzom, ezt ide felrakom. Ezt meg mondjuk, nem tudom, ezt ide szoktam, így, ezt így is akkor jöhetne ide, és ezt így ide rakom, az kész. Kezdjük is a úgymond legkisebb ablakunkkal, ez pedig a combat. Jó, ezt itt elhelyeztem, és akkor láthatjátok, hogy ez már a koordinátákra jelzi meg, hogy merre fordulunk, szóval ezt mindegy, nem is az a lényeg. Hát akkor az első az a Bone Aimbot. Ez player le van állítva, ez amúgy azt jelenti, hogy ha eljössz mondjuk az égbe egy nyilat, akkor is playert fog találni. Ezt a U betű megnyomásával, és ide bejövök, hogy Bone Aimbot model és mob így, és aztán mod model mob na, ez nem tudom, hogy mi van, kicsit Bone Aimbot akkor model mob player semmit nem engedi. Majdnem így van. Híg jomb set 10.0 nem tudom, hogy mi van a Nodusommal, de
nem nagyon akar működni. Nem tudom, mi van vele. Na hát, ez a bone aimbot, ez azt jelzi, hogy ezt akkor azt jelzi, hogy most, hogy ott az player, vagy azt, hogyha lelősz, vagy hát elősz arra valami miatt, akkor az el fog találni egy mobot mindenféleképpen. Akkor a click aimbot, az per give inkább per game model, és ezt mindig elírom. Bocsánat, hogy itt már bénázok. 276. Kösz. Nulla. Na igen, az be van kapcsolva. Mondjuk hány blokk? Igen, mondjuk állsz egyet blokknyira, ütsz egyet, és meghal. Tehát általában ilyen közel kell menni egy disznóhoz, hogy meg tud ütni. De itt innen is meg tudod ütni, és ez általában az ilyen mobok is egy-két ütésből szoktak meghalni. Együtt is, csak így idejövök, már innen ütök egyet, és meghal a disznó. Ennyi. Ez erre jó. Ezt is kapcsoljuk. A force file. Na hát ezt az NPC-ken is működik, de ezt most akkor... Ja, igen, hogy ezek működnek NPC-ken is, akkor várjál. Game model 1. Akkor meg tudom mutatni, hiszen nekünk van... Igen. Falusi. Működik? Megpróbáljuk. Forcified mod mob. És mod per mob per model mob. Mob. Nem jó. Tehát odáig elmenjünk, hogy force file mob, és ide kéne még, hogy beírjam, hogy mob, és nem fogadja el. Mindegy, ezt általában el szokta fogadni. Ez annyi, hogy ilyen közel állsz, mondjuk hogyha most egy ketten lennénk egy szerver, amit még te csináltál a haveroddal, és akarsz PvP-zni, és meg akarod neki mutatni, és hát egy kicsit akarsz vele menőzni, hogy én milyen erős vagyok. Ide állsz elé, ütsz egyet, és ez az ütés, hogyha ütsz egyet, akkor nem egyet üt, hanem 50-et, azt hiszem. Igen, ezt be lehet állítani, hogy 50-et üssön, vagy 100-at. Szóval, hogyha egyet ütsz, akkor az vagy 50-et üt, vagy 100-at. Hát haladjunk tovább. Ez ki van pipálva, még van egy kis időnk. Akkor mondjuk a movement. Ezt berakjuk. Hát ez az autóvalk, ez szerintem érthető mindenkinek, automatikus séta.
Ezt kiszedjük. Hát ez a trap, erről fogalmam sincsen, hogy mi. Game Model 0 per Game Model 0. Ez nem tudom, hogy micsoda, lehet, hogy valami érdemes, majd erről nézek videót is, akkor majd, amiket itt kiadjuk, azokat majd ez ki. Hát a fly az normálisan érthetődő, nekem 3+0-ra van rakva, és ez a normál, szóval hogyha leírsz, akkor sebzőt, és itt is fly-oz, de ezt ugye át lehet alakítani megint csak a fly set 10.0-val, aminél működik most, és ez 10-el, és ez most 10-el megy, itt is megint a fly modell fly mod kreatív, ez a normális, mondjuk, hogyha kreatív lennél, szóval nem áll meg, hogyha levezed róla a kezed, és amikor leérkezel, akkor ezben ugyanúgy sebződsz, de ebbe már, ebbe is fly-olsz. Ezt úgy lehet kiszedni, hogy fly, és hogy ebbe nincs benne az, hogy milyen fly model hogy ebbe az nincs benne, mert meg lehet úgy csinálni, hogy amikor földön vagy, akkor nem flyolsz, mint például most, és akkor csak így most ki van kapcsolva. Éreztem, kellett volna. Hát ez a face-em. Ez arra jó, hogy ezt lerakjam, ilyenkor nálatok azt nem látja, hogy itt van egy F, és ha látjátok a neveteket, csak itt az arról, hogy tehát titeket látnak, és itt te tudsz ütni blokkot, például leütsz egy-két blokkot, nem ész, tehát nem tudod felszedni, hiszen azokat lebegő itemek maradnak, és aztán visszajössz, kikapcsolod, te vagy, és feljössz, és így van. Hát ez szerveren sajnos nem így működik, mert szerveren is próbáltam, de én megfogadtam, hogy szerveren többet nem használom, mert az úgy nem kóser. Tehát szerveren ott úgy lenne, hogy te kiütöd, de magadnak ez itt ki van ütve, de hogyha ráállsz, akkor ugyanúgy ott lesz valamilyen blokk. Hogy per time set 6000 külön, de úristen, effect difficulty, de clear játékos tárgy, picit menj elébb, achievement, de nem tudom beállítani. Hagyjuk. Akkor jön az, hogy hig jump, ez is 10-esről nem itt volt, ez értetődő nagy ugrás. Ez a hig jumphoz, ami következik a no fall, az pont jó, hiszen ugrasz egyet, és a no fall-lal, no fall, azzal nem sebződsz. Látjátok? Csak koppansz egyet, de semmit nem sebződsz. Jaj, nincsen. Hát ez a speak, ez... Sneak, ez... Még mindig erről sincsen sok fogalmam, nem tudom, hogy mit tud. A spider az egy vicces kis dolog,
azzal fel lehet mászni a falon bármilyekkora mennyiségben. Szóval, hogyha itt lenne egy óriási fal, azon bármerre tudnál mászni vele, meg mindenit is. Igen, és még tudni lehet, hogy ezzel kevesebbet sebzett, hogyha volna leesel, de még ezzel is. Na, itt a sprint fast. Ezt is a nem lehet sprint mód. Van a normálra az a lassabb, és a fast, mondjuk akkor normál. Állítsuk normálra, ez lassabb. Mód, fast, és ez a gyorsabb. Jó, akkor van ez a step, ez lett lassabb leszel, azt hiszem, vagy nem, ez nem tudom. Step, set 10.0. What? Jaj, tudom, hogy ez mi. 1, 2, 3, 4, 5, ez 5 blokk magas, és hogyha oda mész egy ilyenhez, így, szóval az, hogy mondjuk ugyanegy 5 blokk magas, látod, követnek, mondjuk tudod, amit mondtam, hogy tudjátok, amit mondtam, hogy szerveren, vagy az egyik haveroddal, és jön veled szembe egy fal, ami egy ilyen akadályszerűség, jössz, futsz egyet, ennyi, kész. És így átmész szinte így átmész a falon, azt is lehetne mondani, csak éppen feljössz, és aztán a másik oldalán lemész ennek a falnak. És a legjobb a water walking, ezt a spiderrel fogom bemutatni. Jössz, feljössz, és mikor mondjuk lenne ott egy csapda a vízbe, te beugrasz, a mögötted lévő utánad ugrik, hogy beleesik a csapdába, te meg mintha mi sem történt volna, itt állsz. Ez a water walking, más néven a vízséta, tehát a vízen sétálás. Ennyi is lenne. Tehát köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, és ezt, amit most bekapcsoltam, ezt a következő részbe fogom megmutatni, de azokat is, amiket majd meg fogok mutatni, azok is nagyon jó dolgok lesznek, mert hasznosak is. Tehát köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, és hát sziasztok!